Sziasztok! Hát igen. Of course. Oh, you already know. De figyelj már, Trev, you go there. Gyere. de én nem tudok angolul, én nem Nem értem. baj, az nem baj. Zoli fordít. Itt van, Úristen. De még beszélik. Igen. Yes. I'm Trevor. Trevor. Igen. From Canada. Igen. Very far away. Yes. How many kilometers far? About 1,000 kilometers. 6,000 Kilométer. kilometers. Yeah. Okay. So, Úristen, legyeztem már magamat. budget TV. Yeah. Nem zavar a Nem. So this is Trevor Boda reporting live from Amstel. You got it. Yes. Amstel. Igen. Okay. And just a few questions here with Edina from Amstel. What do you think of the smoking here? Mi a véleményed a cigizésről? És ezt nekem hangolul kellene? Nem, magyarul. Magyarul, hogy Aha, mi de a most véleményem? mondani, jó? Úristen, de hogy értem, mi a véleményem? Hát, hogy tetszik, hogy cigiznek az emberek, vagy nem szeretsz, hogy cigiznek, vagy... Hát mivel én is cigizek, ezért nem mondhatom azt, hogy megtiltanám, vagy ilyesmi. Meg az emberek többsége 80%-ig belül azt cigizik. So, she told she's smoking too, and more than half of the Hungarian people are smoking, so So it's okay. it's an obvious thing. It's okay. Okay. Next question, please. Do you know anything about Canada? Tudsz akármit is Kanadáról? It's okay. It's okay. Azon kívül, hogy nagynéném ott élt 6 évig, és amit ő elmondott, azon kívül semmit nem tudom. Ő hogy élt ott? Well, one of his relatives, one of her relatives, lived there for 6 years. Ah, okay. Cool. But that's all. Have you ever been to Canada? What? Valaha Kanadában? Nem. No, nem. I know nem. Again, Turo Rudi. Oh, do you know what Turo Rudi is? Hogy? A magadéta, Turo Rudi. Ja, igen. Yes, you know. Yes. Okay. I think that's all. The last question. Oh yes, of course. My final question is: we need to make a lottery for our bowling team. We have a bowling team, and we need some paper. Igen, szeretne pár papírt kérni, mert megyünk bowlingozni, és szeretnénk kisorsolni, ki legyen kivel. Papír? Igen. De ilyen nagyobb, vagy ilyen... Tökéletes. Ez jó. És hányat szeretnétek? How many? Mindenki ilyen jól tud angolul, Oh yeah. jaj, ez visszaégő. De hogy is. Tessék? Oh, beautiful. Oh, and my final question. Oh, I have to tell you, Hungarian girls are very beautiful. Very beautiful. I'm 1/8 Hungarian. I'm 20% Hungarian. Yeah. A magyar nő nagyon szép. Akkor jó helyre jött. 20%-ban magyarnak érzi magát. Na, az jó, az jó. I think that's it. I think that's all the questions. Thank you, Dina. Nagyon szívesen. Szépen. Szívesen. Szia. Sziasztok! Trev.